Sziasztok! Köszöntelek benneteket itt a Mi Kis Konyhánk YouTube csatornáján. A mai videónkban egy nagyon finom és raktató leves fogunk elkészíteni, egy favágó levest fogunk csinálni. Lehet, hogy sokan nem hallottatok még erről az ételről, de bizony ez egy nagyon laktató és finom leves. Ugye ennek is van többféle elkészítési módja, illetve a hozzávalókon is szoktak variálni, valaki nem tesz bele például egyik alapanyagot, valaki még tesz hozzá a másik alapanyagot. Ugye mi most a mi verziónkat fogjuk megmutatni, de higgyétek el, ez is tele lesz ízekkel, és egy nagyon finom ételt fogunk kapni. Na akkor lássuk is a hozzávalókat, és akkor mutatjuk, hogy hogy készítjük egy finom levest. Miután megismertük a hozzávalókat, neki is álltunk elkészíteni ezt a finom levest. Itt most több lépésben fogunk dolgozni. Első lépésben annyit fogunk csinálni, hogy egy kis zsiradékon lepirítjuk a szalonnát. Hogy miért kell most a szalonnát lepirítani? Azért, mivel ahogy láthattátok, ez húsos szalonna, ez nagyon kevés zsiradékot enged ki magából, ezért kell a fazék aljára tenni. Van, aki olajat tesz, mi most sertészsírt fogunk használni, ezért teszünk egy kis zsiradékot a fazék aljára, és azon megpirítjuk a szalonnát. Miután a szalonna egy kicsit megpirult, hozzáadjuk a húst, azt is vele együtt pirítjuk, majd utána hozzáadjuk a vöröshagymát és a fokhagymát. Ugye itt most 2 fej vöröshagymát fogunk használni, illetve 3 geresz fokhagymát, de ez lehet több is, kevesebb is, mindenkinek a saját ízlése, saját szájíze szerint dolgozik. Utána, mikor ez megvan, egy kicsit felöntjük vízzel, befűszerezzük, és akkor hagyjuk főni, mint egy pörköltet. Még az fő, még a hús félig megfő körülbelül, utána majd hozzáadjuk szépen fokozatosan a zöldségeket, közben a gombát azt lepirítjuk majd egy külön serpenyőbe, azt is egy kis zsiradékon lepirítjuk, majd a végén csinálunk hozzá egy tejföles habadást, illetve a levesbe csinálunk még levesbetétként, ugye elég sűrű kis leves fogunk kapni, de a levesbetétnek még csinálunk hozzá egy kis csipetkét, amit lisztből meg tojásból fogunk előállítani. Na, de akkor ne is szaporítsuk szó tovább, akkor megcsináljuk az első fázist, és utána jövünk megint vissza.
Na, akkor elkezdtük főzni a levest, oda tettük ugye a hús meg a szalonnát pörköltnek, mint egy pörköltet csinálnénk, bár most nem tettünk bele paprikát, paradicsomot. Na, és akkor ezt most fedő alatt körülbelül olyan 45 percig félpuhát főzzük, 45 perc alatt van időnk meghámozni, felkarikázni, felkockázni a zöldségeket. Ugye például mi teszünk bele 2 szem burgonyát, és van, aki burgonyát nem szokott beletenni, ezért mondtam, hogy többféle elkészítési módja van, ugye ahányházani szokás. Viszont a gombát azt majd egy külön serpenyőbe le fogjuk pirítani, tehát azt nem egyszer adjuk hozzá a többi zöldséggel. Viszont aki például konzervgombát akar használni, ő ráér majd a legvégén, mikor már a hús meg a zöldségek is megpuhultak, még a habarás előtt beletenni. Na de ugye itt most mi csiperkegombával fogunk dolgozni, fehér csiperkével, bár lehet barna csiperkével, ki mivel szeretné. Az a lényeg, hogy ezt is felvágjuk a gombát, utána egy serpenyőbe kis zsiradékon megpirítjuk is, majd ezt is a legvégén adjuk hozzá, akár csak egy konzervgombát. Na, de akkor nem is szövegelek ennyit, folytassuk a munkát. Akkor megmondjuk a zöldségek előkészítésével is. Ugye még a húsnak kell egy olyan 20 perc, hogy félpuhára főjön. Addig bőven van időnk megpirítani a gombát. Amit úgy teszünk, hogy egy serpenyőbe egy kis zsiradékot levitünk, mi megint csak sertézsig fogunk használni, és azon szépen megpirítjuk a gombát. Ugye ez a mennyiség ez azért bőven össze fog esni, tehát nem ez az 5 fej gomba, ez olyan 250-300 g gomba, ez nagyon össze fog esni, tehát nem fog nagyon sok helyet elfoglalni a levesbe, úgymond. Lepirítottuk a gombát, és ezután már csak annyi a dolgunk, hogy ugye letelt az a kb. 45 perc, amit a húsnak a félig történő főzésére szántunk. Ezzel alatt ugye előkészítettük a zöldségeket, meg a gombát lepirítottuk, és annyi a dolgunk, hogy a petrezselyemzöldet, a zöldségeket hozzáadjuk, elkeverjük, felöntjük kellő mennyiségű vízzel, és utána puhára főzzük a zöldségeket a hússal együtt. Ez körülbelül megint egy olyan 45 perc. Mivel már kész van a gombánk, ezután már csak annyi a teendőnk, hogy megcsináljuk a csipetkét. Ugye a tésztát azt úgy szoktuk előkészíteni, vagy úgy szoktuk csinálni, hogy 10 dekánként, 100 grammonként egy tojás. Egy pici sóval összegyúrjuk, és nagyon pici, és hát azért nem, mert ilyen kis csipetkét szaggatunk. Aztán, ha ez megvan, belisztezzük, ugye, összekeverik, belisztezzük, hogy ne tapadjanak össze, majd a végén hozzá lehet tenni a leveshez a gombával együtt, illetve a legvégén egy tejfölös sabarát csinálunk. Na de akkor mutatjuk is a dolgokat, mit hogy csinálunk.
Na, akkor elkészítettük a csipetkét is. Most már tényleg csak annyi a dolgunk, hogy a gombát hozzáadjuk a leveshez, a lepedített gombát, illetve a csipetkét. Majd amikor ez megtörtént, megcsináljuk a tejfölös sabadást, amit ugye úgy csinálunk, hogy 200 g tejfölt, összekeverünk 2 előkanál liszttel, felöntjük a leves főzőlevével, 1-2 merőkanállal szedünk ki hozzá, simára keverjük, fontos, hogy simára keverjük, ezáltal nem lesz vados a leves. Majd ha jól alaposan kikevertük, az egészet visszaöntjük a leveshez. Egy rottyanás, egy fordalás is már kész is vagyunk, és akkor tálalhatunk is. De mivel mindig előre dolgoztunk ma, így most még van egy pár percünk, hogy ezeket hozzáadjuk. Ebbe a pár percbe a nagy szomjúságra nagyon megszomjaztunk. Ebbe a pár percben most veszünk egy kis hűsítő italt. Kedves egészségetekre, köszönjük, hogy most is minket néztek. És a Fekete Kuzu, köszönjük az eddigi bizalmat. Aki még nem tette, azt kattintson meg. Mert ugye nektek csak egy kattintás, nekünk viszont nagyon sokat jelent. Köszönjük szépen, és kedves egészségetekre! Elkészült ez a finom kis laktató leves. Mindenkinek jó étvágyat kívánunk hozzá. Ugye láthattátok, hogy ha mindig előre dolgozunk, tehát ahogy most így csináltuk, hogy először megcsináltuk a pörkölt alapot, még azt fűt, akkor készítettük elő a zöldségeket, még a zöldség is fűt a hússal együtt, akkor készítettük el a csipetkét például. Tehát nem az, hogy mindent először elkészítettünk egyszerre, hanem szépen fokozatosan, akkor hamar megkapjuk a kívánt végeredményt. Ha tetszett a videó, akkor egy feliratkozást megköszönünk, és egy megosztást és egy lájkot, illetve kövessetek be minket Facebookon és Instagramon is. Találkozunk legközelebb, de addig kommentbe írjátok meg, hogy milyen ételeket készítsünk el, vagy azt is megírhatjátok, hogy például ti ezt a leves hogy szoktátok elkészíteni, vagy hogy tettetek-e már ilyet egyáltalán. Szóval akkor találkozunk legközelebb, addig is vigyázzatok magatok és minden jót. Sziasztok!